Két szabad bölcsészt köszöntök itt a stúdióban, Pap Ágnest és Orosz Ferencet. Sziasztok! Hello, szia! Egy filmet forgattatok ti ketten, melynek a címe Ágnes, de hát erről majd beszélgetünk természetesen, hogy mennyire van köze ennek a filmcímnek magához Ágihoz, illetve hogy Feri mennyire sértődött meg az, hogy nem Ferenc lett a filmnek a címe. De hát kezdjük ott ezt az egész történetet, hogy két egyetemistának hogy jut az eszébe, hogy filmet forgatnak, és ráadásul itt nem egy kisfilmről van szó, hanem egy nagy egész estés játékfilmről. Hát igen, ez hosszú sztori, hát Ági tudja legjobban ezt bevezetni, mert végül is tőle indult így a koprodukciónak a története. Hát nekem előző fél évben, és hát előző évben volt egy ilyen filmelemzés kurzusom, és ott kreatív feladatként lehetett vagy forgatókönyvet írni, vagy valami rövid filmet, vagy klippet forgatni, ugye az éhát így megúszva, úgyhogy gondoltam, hogy ez sokkal érdekesebb lesz, és felkértem Ferit, ugyanis tudtam, hogy ő filmszakos egyébként, szakirányos, és tudtam, hogy már ő régóta benne van ebben az életben, úgyhogy gondoltam, hát ha segítene, és hát örült neki szerintem. Úgyhogy összeálltunk, és megalkottuk ezt a kis rövid filmet. De azt nem nagyon szívesen reklámozzuk, mert az nem pont úgy sikerült, ahogy mi szerettük volna, de a lényeg az, hogy mi, amikor ezt vágtuk, akkor miután kész lettünk, és már megnéztük 100 000-szer, és beszélgettünk, hogy ugye, hogy mik voltak a hibák, vagy mi lehetne a jövő, akkor így ilyen villámcsapásként beugrott nekünk egy kép, ami végül is megadta magját ennek a filmnek, és akkor úgy, hát ez olyan hajnali 2 körül történt, és hajnali 6-ra már volt így egy sztorink, ami így lehetne. Tehát már ott el is kezdtétek a forgatókönyvet gyakorlatilag. Igen. Ez hogy jön, vagy megtudható, hogy mi volt ez a kép? Mert azért hát lehet itt, hogy te egy ígéretes filmkarrier indul be egy ilyen kép hatására. Hát igazából egy olyan kép jutott eszembe, hogy volt egy lány, aki a fiatal beteg, mentálisan beteg öccsére vigyáz. És ezért feláldozza az életét. És ez így beugrott. És prezentáltam Áginak, és akkor mi ezt tovább fűztük. Így van. És hogy jutunk el oda, hogy el is kezditek ezt a filmet forgatni? Mert nyilván ahhoz kell ez stáb, kell azért némi pénz is ahhoz, hogy az ember egy játékfilmet forgasson. Technika, hogy állt össze ez a dolog, mert addig oké, hogy van egy kép, de hát sokunknak van egy kép, de nem mindenki forgat még filmet. Hát igaziból a kisfilm elkészítése során tapasztaltunk olyan dolgokat, ami segített nekünk abban, hogy arra döntésre jussunk, hogy minél több folyamatban vegyünk részt a következő filmben, tehát nem mindenkire lehet úgy számítani. Nyilván ez így működik, főleg tudtuk azt, hogy nem lesz rá pénzünk kvázi. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy hát tényleg, akkor szerepeljünk benne mi, írjuk mi, rendezzük mi. Ez radikálisabban kezdődött, tehát eleinte azt mondtuk, csak mi ketten. Igen, tehát egy 2 szereplős film legyen, aztán rájöttünk, hogy azért ez kicsit meredek lenne, úgyhogy bevettünk még 2 szereplőt a filmbe. De mondhatni a hitünk, meg az egymás támogatása volt az így lélekben, ami így eljutatott minket eddig, mert tényleg mondhatni semmi pénzünk nem volt rá, és a szívességek, barátok, igen, ismerősök, akik hozzátettek ehhez. Tehát kellettek ahhoz, hogy mi naponta leüljünk, és elképzeljük, eljátszunk, hogy mi fog történni a jövőben. Mert voltak olyan pillanatok, mindennapos. Igen, voltak olyan pillanatok, amikor tényleg mind a ketten, hogy jó, kész, ezt nem bírjuk, vagy az egyik elveszíti a hitét, vagy a másik. Ilyen sorozatos idegösszeomlások azért jöttek folyamatosan, amikor már úgy éreztük, hogy nem bírjuk tovább, de azért mindig jöttek segítségek is. Jó, mondjuk egy jó szó, vagy egy olyan ember, aki azt mondja, hogy hallom, hogy ezt csináltok, hát ez nagyon jó dolog, és hogy szurkolunk. Mert ugye nyilván a hétköznapokban ezt kapja az ember, hogy filmet, pénzed nincs, minek, nem is értesz hozzá filozófia szakirányra jársz, úristen. Szóval ilyeneket kaptunk, és emellett mindig jöttek az apró kis pozitív visszajelzések, és ebbe kapaszkodtunk meg egymásba. Az egyetemen is ugye Pólik József tanár úr, ő átnézte a forgatókönyvet, és tanácsokat adott hozzá, akkor voltak még egyéb konzulenseink is, de igen, nehéz volt összehozni, mert ugye
sokszor tényleg az a tapasztalat, amit Ági mondott, hogy az emberek egy ilyet nem vesznek komolyan. Vagy sokszor nem úgy állnak a dologhoz, és tényleg azt veszi az ember észre, hogy jó, vannak, akik segítenek, vannak, akik hisznek, nyomják az embert, de végeredményben mindig ketten maradunk, akik így nyomjuk, és ezért volt jó döntés, hogy ketten csináljuk, mert tudjuk, hogy akinek igazából nincs úgy érdeke benne, az arra nem lehet úgy számítani. Mennyi idő alatt állt össze ez, mondjuk a kép megjelenésétől kezdve az utolsó vágásig? Hú. Hát januárban volt ez a kép, mondjuk így, mert ugye vizsgaidőszakban vágtuk ezt a kis rövidfilmet. Hát pontosan január 14-én. Igen, akkor ugye elkezdtük, július 1-én kezdtük el a forgatást, mondjuk így. 11 napig forgattunk. Nagyon-nagyon sűrű volt. Ilyen 14 órás munkanapokkal. Igen, tehát ez a 3 órás alvások nagyon megviseltek. Ugye meg ugye egyszerre rendezni, meg szerepelni benne, meg ugye én lakok Szolnokon, szóval az ismerősémet onnan hívni, gyere ide, most ez van. Nagyon fárasztó. Gyakorlatilag a nyári szünet az erre ment el. Igen. És ugye volt egy nagyon jó operatőrünk. Ja, igen. Ő pedig itt dolgozik, meg itt is lakik. Igen. Máté és Áfrán Máté itt az állatkertben fotóz, és hát ő lett az operatőr. Hát ő is, az a munka, amit ő véghez vitt, az tehát ő is hihetetlen. A szabadnapjait erre használta el. Ezért vett ki szabadságot, hogy eljöhessen dolgozni, és ott gürcölni. Ingyen. Lesz majd egy zárt körű bemutatója, egyelőre zárt körű ennek a filmnek a héten, de hát gondolom, hogy természetesen szeretnétek majd megosztani a nagy érdeművel ezt az alkotást. Mi a film útja? Hát igazából most ott tartunk, hogy jön egy fesztiválszezon, ami úgy néz ki, hogy vannak ingyenes és fizetős fesztiválok. És mi ezekre beadjuk a filmet, és várjuk a visszajelzést. Jelenleg 3 vagy 4 fesztiválra van beadva. A Sundance Film Fesztivál, a Berlinale, a Rotterdam, meg... Hát az Oszló Film Fesztiválon is igen. megtekintették, és hát az igazgató megnézte, de oda valószínűleg nem kerültünk be. Igen. És körülbelül ez a fesztivál szezon jövő szeptemberig megy le, addig van 36 fesztivál, és várjuk a visszajelzéseket, hogy hol fog megjelenni, és miután ez lement, onnantól meglátjuk, hogy melyik forgalmazónak kell a film, akár külföldön, akár itthon, de onnantól kb. Jövő ilyenkor lehet majd ezt nagy közönségnek megtekinteni. Tehát akár ez még találkozhatunk ezzel az Ágnes című filmmel, akár a moziban is. Hát reméljük. Igen. Mennyi esélyt láttok erre? Mert azért gondolom, hogy ez egy nagyon nehéz folyamat, és hát nyilván ilyen fesztiválok esetében is amellett, hogy persze maga a film is számít, de hát elképzelhető, hogy ezért lobbizni is kell, tehát hogy vannak itt különböző érdekek is. Mennyire vagytok ebben a részében a dolognak? Hát igazából eleinte most még a fesztiválokra koncentrálunk, hogy ugye reputációja legyen a filmnek, de egy-egy fesztivál nagyon-nagyon jót tesz egy filmnek, hogy ugye megvegyék a forgalmazók. És a forgalmazás szempontjából magasak a reményeink, mert ugye kevés magyar film készül. És ugye tulajdonképpen egy pangás van ezen a piacon, és ha jön egy, ami új nézeteket képvisel, tehát meg egészen új hullámot érzünk a miénkben, és ez nyilván szándékos is volt, mert bocs, hogy belevágtam, de nem ez a tipikus, mondjuk úgy, magyar film, legalábbis igen. amiket... Mi az új hullám benne? Hát a befelé fordulás, tehát úgy vettük észre, hogy manapság a magyar filmek nem mernek igazából befelé fordulni. A lélek felé. Igen, az egyéni ember problémái felé, és ez egy olyan film, ami tehát társadalmunkról is mond valamit, Magyarország mai helyzetéről is, de mindeközben nagyon befelé forduló, és egy ember személyes történet, ami bárhol lejátszódhat, nem csak Magyarországon. Ezt egyébként Szolnokon forgattátok nagy részét ennek a... Hát az egész filmet. Ennek a filmnek, igen. Elmondtátok már azt, hogy nagyjából miről szól a film, illetve mi volt a kép. Ugye itt egy mentálisan sérült gyerek, és neki a testvére, hogy feláldozza az egész életét. Ezt bogozzátok végig? Tehát erről szól az egész film, vagy azért gondolom, hogy vannak még mellékszála is? Hát igen, tulajdonképpen belecsöppedünk ennek a testvérpárnak az életébe, és hát az Ágnes, ugye a testvéri szeretet, ugye, tehát kötődnek nagyon egymáshoz a testvérével, és bármit is tesz ez a fiú, a lány nem tud elszakadni, és tehát előtérbe helyezi a testvérét, és ugye magát ugye a háttérbe, és jönnek neki lehetőségek,
hogy kijöjjön, vagy kiugorjon ebből az életből. Igazából az volt a fő cél, hogy ugye egy olyan történetet teremtsünk, ami mindenki számára átélhető. Tehát nem muszáj most ezzel a beteg sráccal azonosulni. Igen. Tehát az a kérdés, hogy az embernek mi a fontos, hogy lehet ez a beteg srác egy ragaszkodó szülő, aki nem engedi, hogy éljen a gyerek, igen. hogy elmenjen. Tehát egy család, döntés. egy férj, egy bárki igen, tulajdonképpen. Hogy mi a fontos az életünkben. És hogy ez önzősége, hogy azt mondom, hogy nem, most ez az én életem, és hogy hol van arra az a határ? megyek. Igen. Hogy miért pont Ágnes lett a címe egyébként? ez egy érdekes a karakternek a neve az a Feri ötlete volt, hogy legyen ugyanaz, mint az enyém, viszont a cím meg nekem jött, hogy hát akkor legyen Ágnes. De ékezet nélkül, hogy minél nemzetközi Mert úgy akartuk, hogy ugye a két szereplő legyen a középpontban, de ahogy írtuk, úgy éreztük, hogy az Ágnes története, az ő coming of age története, hogy felnövés története, és ezért gondoltuk, hogy Ágnes, tehát mi más fejezni ki jobban ezt a történetet, mint ez a cím. Említettétek Pólik József nevét is az egyetemről. Ki az, aki még segít, kezet nyújt nektek, illetve egyengeti utatokat, miután már most ugye elkészült ez a film, mert hát gondolom, hogy azért itt is jól esik az, vagy jól jön az, hogyha hozzáértő szakemberek segítenek. Igen. Hát ugye Beretvás Gábor tanár úrnak nagyon sokat köszönhetünk, ugye ő sok helyre bejutatott minket, akkor tovább a Váró Kata, ő is mutogatott fesztiválokat, meg így megbíztatott tulajdonképpen ezen az úton. Tehát ő az, aki támogatott. Igazából. Kelemen István tanár urat is. Kelemen István, ő is segít nekünk, hogy ezt így az egyetemen elfogadtassuk, meg valami elismerést, támogatást kapjunk, mert ezt nehéz megszerezni igazából. De úgy igazából, hogy ennyi. Meg hát remélhetőleg majd a nézők, akik látják ezt a filmet, ők is segítenek, hogy ez a film minél több emberhez eljusson. Igen. Hát én nagyon sok sikert kívánok nektek, illetve a filmnek is, hogy ezeken a különböző fesztiválokon minél sikeresebben szerepeljen, találjon forgalmazott, és aztán majd lássuk a moziban Pap Ágnes és Orosz Ferenc közös filmét, az Ágnes címet viselő alkotást. Egyébként körvonalazódik már valami következő akciótok, vagy még egyelőre itt? Igen, már dolgozunk rajta, előkészítés. Egykor egy újabb kép már van. Így, igen, már annál több is. Tehát az írási folyamat az már beindult. Na hát kíváncsian várjuk, hogy mi lesz a következő, de természetesen az Ágnes című filmnek is sok sikert kívánunk. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!